Szia, szeretettel üdvözöllek! Ebben a részben azt szeretném megmutatni, hogy az ingyenes regisztrációddal mit tudsz elérni a webirodában, illetve miket belépés után ez az ablak fog fogadni téged. Itt láthatod, hogy milyen lehetőségek vannak taggá válni, tehát van az 1 éves tagság, a 4 éves az életre szóló 1-es, 2-es verzió, van az üzleti tagság, illetve van, ami csak a Travel Card vásárlás teszi lehetővé, tehát ezzel az utazási kedvezményeket tudod megvásárolni, illetve ehhez jutsz hozzá, de jutalék szerzésre, illetve jövedelem szerzésre nem jogosít. Jó, de lássuk, hogy ingyenesen mihez férsz hozzá. Tehát itt láthatod az utazással kapcsolatos két menüpontot. Ugye utazásra kattintva megjelenik a hotel, repülő, síutak, transfer, autóbérlés, hajóút és villa menüpont. Itt ugye tudsz választani értelemszerűen országot, de ebben részletesen majd belemegyünk egy külön videóban. A csomagvouchereknél láthatod, hogy milyen utakra leszel jogosult a voucherek által, illetve itt a voucherek számát is beállíthatod, teljesen mindegy, hogy most ingyenes tag vagy. Nyilván akkor fogod tudni igénybe venni ezt a voucheres utakat, hogyha rendelkezel voucherrel. Ezt ingyen úgy tudod, kétféleképpen tudod megvalósítani, vagy valakitől kapsz ajándékba, mondjuk szülnapra, karácsonyra, és akkor voucherrel tudsz utazni, vagy pedig megegyezel valakivel, akinek van fölösleges vouchere, hogy adja át neked, és akkor szintén ingyenes tagként a voucheres utakat igénybe tudod venni, de erről megint egy külön videót fogok készíteni. Aztán a profilnál van az ajánlás menüpont. Ha ebbe belemész, akkor láthatod, hogy vannak adatok, amivel rendelkezel, illetve ki a szponzorod, ami nem annyira fontos. Itt ez a lényegesebb, hogy te tudsz címzetteknek továbbítani levelet. Ha azt szeretnéd, hogy több címzet legyen, akkor több e-mailt veszővel be tudsz írni az e-mail címekhez, bármilyen szöveget, hogy kedves barátom, ez egy nagyon jó kis rendszer, ajánlom figyelmetbe, és simán elküldöd, akkor meg fog jelenni itt az elküldött meghívóidnál, hogy 5 embernek küldted, akkor 5, ebből regisztrált, hogyha regisztrált valaki, akkor azt a számot fogja mutatni, ahány regisztrált, és a függőben lévő pedig azok, akik nem regisztráltak, illetve a részleteket itt meg tudod tekinteni, a meghívás dátumát, az e-mail címet, illetve a regisztrált vagy nem menüpontot. De most csinálunk gyorsan egy próbát, mondjuk meghívunk valakit, teljesen mindegy, hogy kinek küldjük el, csak legyen egy minta. Jó, egy címzetnek, bocsánat. És elküldöd, és látszik, hogy erről az e-mail címről már van regisztráció a rendszerben, tehát ez az e-mail cím ez kapufás lett, de akkor nézzünk egy másikat. Ezzel is, tehát akkor ezt a részt kihagyjuk. Tehát így tudsz elküldeni meghívást, vagy a meghívást úgy is küldhetsz, hogy ezt a linkedet kimásolod, és bemásolod a levelező rendszeredbe, vagy ha van hírlevélküldő rendszered, vagy Facebook alkalmazást használsz, akkor ezzel a linkkel fogsz tudni bárkit magad alá regisztráltatni, tehát ezt érdemes kimásolni és megegyezni. Aztán az adataimnál ott ugye minden olyan adat benne van, az ajánlód neve, a te felhasználó neved, ugye a vezetéknél, az ingyenes regisztrációnál ezeket nem kell megadni, meg személyigazolvány számot, születési dátumot sem. Viszont, hogyha valaki tagságot vásárol, akkor ugye minden adatot majd meg kell adnia
ezért is vannak itt ezek a helyek. Ha adatot szeretnél módosítani, akkor erre kattintva tudod megtenni, be tudsz írni mindent, és akkor az adatok módosításával ugye elmentetted itt ki is írja, hogy minden hibás, mivel nincs megadva. De ezzel nem kell foglalkozni, itt látszik, hogy a biztonsági értesítés az arról szól, hogyha valaki belépett a fiókba, vagy te belépsz, hogy bárki belép a fiókodba, akkor az adott e-mail címre kap egy értesítést, hogy valamilyen IP címről beléptek. Tehát erről kap mindenki egy levelet. Én azt általában ki szoktam kapcsolni, mert idegesítő, minden egyes belépésnél ugye kapok egy levelet róla. A hírlevél az meg minden újdonság, ami a Swisszail-rel kapcsolatos, arról fogsz kapni információt, hogy ezt érdemes hagyni. Jó, itt ugye a házastársi, élettársi adatoknál azért érdemes megadni ugye a nevet, mert rajtad kívül, hogyha te nem vagy ott az úton, akkor vagy az élettárs, vagy a házastárs mehet a travel kártyáddal utazni. Tehát ezért érdemes ezt feltölteni. Tudsz feltölteni profilképet, utazásokról képeket, és ugye ezeket meg tudod osztani majd a többiekkel. Azt a csoport létszámot, az pedig az utolsó menüpont, amit ingyenesként elérsz. Ott azt láthatod, hogy ki a felhasználó név, e-mail cím, telefonszám, aktív vagy nem, vagy free reges, illetve a szponzornak a pozíciója. Itt látszik, hogy még senkit nem hívott meg ez a pozíció, tehát itt még nincs senki, de mutatok egy olyat, ahol már vannak meghívottak gyorsan, hogy ezt is lássátok, az már nem egy ingyenes regisztrált lesz, hanem egy fizetős tagság. Tehát a fizetős tagságnál ezek a plusz menüpontok vannak, ezekben most nem megyek bele, de ugye itt a csoport létszámot szerettem volna megmutatni, hogy hogyan néz ki ez, hogyha már éles a pozíciód. Itt látszik, hogy 2333 fő van jelenleg a rendszerben, itt látszanak a nevek, e-mail címek. A nem aktív az azt jelenti, hogy nem igazolta vissza a regisztrációt, tehát regisztrált, de nem kapott egy e-mailt, amiben a regisztráció megerősítés van, de arra nem kattintott. A free reg pedig azt jelenti, hogy ingyenesen regisztrált, illetve az, hogy ki a szponzor, ki alá tartozik. És a részletekre rákattintva pedig látszik, hogy ki az, aki már pozíciós felhasználó, tehát fizetős tag, és ki az, aki meg ingyenes tagként van jelenleg a rendszerben. Ebben az első videóban ezt szerettem volna megmutatni, hogy ingyenes tagként miket tudsz elérni, tehát meg tudod nézni, hogy az ingyenes, tehát a voucherekkel mit tudsz elérni, illetve milyen utak érhetők el, illetve az utazások milyen kedvezményeket biztosítanak. Itt nyugodtan ingyen tudsz böngészni, össze tudod hasonlítani az árakat. Én azt gondolom, hogy mindig tedd meg ezt, és ha meggyőződtél róla, hogy tényleg érdemes a szolgáltatása arra, mert én már biztos vagyok benne, de nyilván azt kell, hogy te is lássad, hogy neked megéri ezt személy szerint. Ha úgy gondolod, hogy igen, akkor pedig a tagságok kiválasztásánál vedd figyelembe, hogy mik a lehetőségeid, illetve a voucherek számát, meg hogy mit szeretnél ebből az egészből kihozni, hogy csak utazni szeretnél-e, vagy pedig pénzt is szeretnél keresni. Ezek a döntésnek a legfontosabb mérföldkövei. Én mindenképpen jó böngészést és sikeres döntést kívánok neked. Bármit is döntesz, azt elfogadjuk. Köszönöm a figyelmedet, további szép napot neked!